az égbolt vár. Nem a visszaút, a varázslat ma rád talál. Ne várj többé, ne félj meg, ne állj. Fenn a végtelenben a mágikus út, ha együtt szállunk. Mindent látunk, vár a víz, innen többig az ég nincs vég. Az a fő, az erő, most már tiéd, csak téged véd, vár a víz. Winx Club. Borzalmas környezeti katasztrófával szembesültek a Winx lányok és a specialisták a Földön. Sky a mentőakció közben elveszítette Eraklion különleges medálját. Eközben az ördögi Tritannus megpróbálja megakadályozni, hogy öccse legyen a koronaherceg Andros óceáni világában. Andros börtönébe vetik, ahol találkozik a Trixel. Tritannus ébredése. Köszönjük, hogy eljöttetek a Gardénia partjaiért rendezett jótékonysági koncertünkre. A ma este bevételét az olajszennyezés elhárítására fordítjuk. A következő dalt a mindannyiunk által imádott Földnek ajánljuk. Ahová visszahoztuk a varázslatot! És ezt már mindenki érzi. Rajta, lányok! Ez a drágám! Remek műsor volt! Idióta! Mi van? Ezek a kis tündérkék elveszik a kenyerünket. Gyere! Eddig. Jaj, ne! Mi történt? Tritannus megtámadta Nereuszt a ceremónián, és Neptun király Andros börtönébe záratta őt. Mi lehet ez? Földkapujának őre! Villa! Itt vagyok! Nézd! Valami behatol a kapun. Mi az? Olaj? Szivárgás van. Jaj, ne! Le kell zárnod a kaput. Igen, már is! Nem megy! Jaj, ne! Átjutott Androsba! Meg kell állítanunk. Lemi! Gyere! Használjuk az erőnket! Egyszerre! Most! Nem sikerül! Jaj, ne! Próbáljuk erősebben! Nézzétek! Egyenesen a börtön felé tart! Menjünk!
Hihetetlen, hogy apám ide záratott, és az öcsém Nereus lett a koronaherceg. Igazságtalan. Neked kéne a királynak lenned. Pontosan így gondolom én is. Te megértesz engem. Kösz. Mi sokban hasonlítunk. Mi sokban hasonlítunk. A nővéreimmel örökre záradtak ide. Csak mert nem hajoltunk meg a tündérek előtt. Bárcsak nálam lenne a szigonyom. Mind kijuthatnánk innen. Ne is álmodj róla! Hé, ez meg mi a csuda? Ez mérgező! Hogy tehetett ilyen szörnyűséget, Tritannus? Azt nem tudom, de nagyon sajnálom. A magas sarkú átka, mi? Nem, csak egy új tánclépés. Szándékosan csináltam. Olyan büszkék vagyunk rátok, Bloom. Egyszerűen csodálatos ötlet volt ez a koncert. Köszönjük. Tennünk kellett valamit a városért az olajszennyezés miatt. Szerintem többet is tehetnénk. Szerintem is. Figyelem, emberek! Mi kimegyünk a partra takarítani. Tartsatok velünk! Gyerünk, menjünk! Menjünk takarítani! Nem értem. Sky olyan rossz kedvű mostanában, és fogalmam sincs miért. Miért nem kérdezed meg tőle? Igaz, meg kell tudnom, mi baja van. Itt van még egy! Milyen sokan kijöttek velünk? Nem csoda. A zene mindenkit rávesz, hogy jó dolgokat csináljon. Hú! Azt nézzétek! Gondolod, hogy ez olaj? Igen. Nagyon sok olaj ömlött a vízbe, és most kisodródik a partra. Gyertek! Erről tudósítanunk kell. Nem hiszem el, hogy elveszett a medál, mielőtt Bloomnak adhattam volna. Igen, nagy veszteség. Több annál. Ha Eraklion koronahercege elveszti a medált, az azt jelenti, sosem lehet boldog a lánnyal, akit szeret. Ezt te sem hiszed el. Meg fogod oldani. Itt is jön. Hajrá, mosolyog. Hát itt vagy? Valami baj van? Kicsit fura vagy mostanában? Csak elveszett valami. Tényleg? És mi? Nem olyan fontos. Nem számít. Ó, akkor jó. Visszamegyek takarítani. Szia! Mi történik vele? Úgy látom, szörnyeteggé változik. Az jó. A szigonyom! Bosszút állok apámon, amiért az öcsémet választotta helyettem! Mutasd meg nekik, Tritannus! Mi történt? Nem tudom. Nekünk is segíthetne kijutni innen. Igazán nekem való ez a fickó. Segítség! Szöknek a foglyok! Gyertek! De miért? Nem mindegy. A lényeg, hogy kint vagyunk. Elkapni! Fogjátok el a szörnyet! Tritannus! Szörnyetek lett belőle! El az utamból! De? Hogy? Mi van? De helyes. Ez az! Helyes! Tűnjünk el, Filla!
A Föld és Androsz közötti kapuk őrzői. Jaj, ne! Nem menekülhettek előlem. Kik ezek? Kis vízipatkányok. Nekik van erejük kinyitni a különböző világokba vezető kapukat. Pedig milyen falatnyak. Ha enyém lenne az erejük, elmehetnék innen egyenesen a Földre. Ez már szinte terv. Mire vársz? Igen. És ők még csak a kezdet. Az összes ilyet elkapom és végzek velük. Attól kezdve enyém lesz a végtelen óceán. Minden világba eljutok és meghódítom a szigonyommal. Tritannus! Meglásd, Icy! Én uralom majd a mágikus dimenziót! Szeretnénk segíteni neked a nővéreimmel, Miért is ne? de most nincs erőnk. Elvették tőlünk. De talán... Visszaadjam? igen. Megtennéd? Csak a te kedvedért. Így már sokkal jobb. Ez az! Mi történik velem? Látszik, elmúlt a mérgezés hatása, amit a vízben lévő olaj okozott, de én tudom, hol van még belőle. A Földön. Akkor oda megyünk. A Földre! Indulunk, lányok! Te mit gondolsz? Miért ne? Itt a Föld kapuja. Nagy baj van! Tritannus elvette az erőnket! Figyelmeztetnünk kell Neptun királyt! Látod? Mondtam, hogy nem lesz itt senki. Biztos, hogy ezt kell tennünk? Ez mérgező. Ez az óceán senki nem fogja tudni, és minden mondjuk el, tudod? Ártalmatlanítás. Pontosan. Hát én nem tudom, hogy ez jó-e. No csak, látjátok ezt? Ez undorító. És tökéletes. Hello, fiú! Nem azt mondtad, hogy nem lesz itt senki? Mostantól nekünk dolgoztok. Igenis, hölgyem. Mostantól önnek dolgozunk. Akkor dobjátok ezeket a vízbe. Igenis, hölgyem. Tudjátok, szerintem ennyi nem lesz elég. Hé, ti, keressetek még ilyen hordokat. Igenis, hölgyem. Köszönöm, Icy. Mondtam, hogy nincs veszve semmi. Együttes erővel uralhatjuk a mágikus dimenziót. Zenefüleimnek hatalmas Tritannus. Az, te észrevetted, nővérem? Valami van itt a levegőben. Ez. Varázslat! Tündérvarázslat! Hogy történhetett ez meg? Hé, ti, tudtok erről valamit? A Winx lányok hozták vissza a varázslatot a Földre. A Winx? Most hol vannak? Intézzétek el a tündéreket! Indulás! Így jó lesz, Mike, kösz. Már megfogtam és meghúztam. Jó van, na. Mi az? Mik ezek az izék? Valami mutánsok lehetnek. Félig
emberek, félig szörnyek. Menjünk innen! Lányok! Bloom! Sky! Lányok, nézzétek! Mindenki meneküljön! Sky, menjünk! Wings! Átalakulás! Magic Wings! Bloom! A sárkány tüzének tündére! Stella! A napfény tündére! Többé nem kell féltened! Leila! A hullámok tündére! Tekna! A technológia tündére! Itt várva várt az ajtó, mi tárban nyitva áll. Csak lépj be végre már, tiéd a végzet, változz át, lángolj csodát. Múza! A hangok tündére! Bevisz fel téged, hogy élheted életed, s többé nem kell féltened. Lányok, intézzük el őket! Oh-oh! Varázsvisszhang! Nyári villám! Csúnya fiú! Tűzlövedék! Mit képzelsz? Napvihar! Mindenki, befelé! Gyerünk! Ehhez mit szólsz? Ez az! Sikerült! Szép volt! Köszönjük! Meg kell tudnunk, honnan jöttek. Én utánuk megyek! Ez meg honnan jött? Icy! Jó, hogy újra látlak. A Trix! Úgy tudtam, börtönben vagytok, már megint. Zajlik az élet szívén. Lobogó láng! Elég volt, baszorkányok! Jól van, lányok. Hadd gondolkozzam. Jól van, átgondoltam. Nem elég. Elmenekülnek a szörnyek! Induljunk! Lányok, nagy levegő! Mi majd elintézzük a tudjátok kit! Azt csak hiszitek. Nővéreim! Hangfal! Ez a hang! Sárkány szíve! Napvihar! Nővéreim! Valami baj van a szárnyammal. Ez meg mi? Bármi is legyen, kicsit sem tetszik.
Nem tudok gyorsabban haladni. Én sem, merevek a szárnyaim. Itt van! Varázshullám! Őszi szél! Megavott! Szánalmas! Buta kis tündérkék, azt hiszitek, meg tudtok állítani? Eltaposlak titeket! Tényleg? Csak hiszed! Minden, ami Morfix! Léla! Szörnyeteg! Bekaplak, tündérke! Épp te, és ki még? Tritannus! Segítség! Icy! Tritannus! Segíts! Icy! Tudtam, hogy számíthatok rá, Tritannus. Te vagy az! Tritannus! Gyertek! Jaj, nekem! Bezáródott a kapu! Nem hiszem el, hogy az a szörny a rokonom. Nem kellett volna hagynom, hogy elmenjen. Nem tudtuk megállítani. A víz alatt gyengék vagyunk. Beszéljünk Miss Paragondával, ha visszamegyünk az Alfiába. Ő segíthet, hogy erősebbek legyünk. Ha már szóba jött, ideje visszamennünk. Igen, Alfia, vigyázz, jövünk. Bloom! Mama! Majd visszajövünk, ne aggódjatok, de el kell rendeznünk a dolgokat. Icy, ígérem neked, hogy elintézzük azokat a tündéreket. Közös erővel. Tritannus egyre erősebb, és veszélybe került a mágikus dimenzió. Hogy megállítsák, a Winx lányoknak újabb erőre van szükségük, a szirének hatalmára. Meg kell küzdeniük a Trixszel, hogy megszerezzék a szirének könyvét, de a küzdelem alatt Sky megsérül, és már soha nem lesz a régi.